sohasem volt ilyen nehéz újra útra kelni, mint a Santiagot követő reggelen. Reggel még elbúcsúztam kis családomtól, de aztán már egyedül, barátok nélkül hagytam el a várost. Nekem mennem kellett. Mert engem várt még Fiszterre és a világ vége oszlop édesapámmal. Szerencsére a Rio Tembre csodaszép vízesése ki tudott zökkenteni a tegnapi nap érzelem cunamiából és a barátaim hiányából fakadó űrből. A napok és a szélkerekek is pörögtek, és három nappal később végre elértem az Atlanti-óceánt. Keresztül gyalogoltam egész Spanyolországon. Több mint 900 kilométert jöttem idáig. El sem hittem, hogy sikerült. Mint egy gyerek úgy örültem, és legszívesebben úgy, ahogy voltam ruhástúl, hátizsákkal együtt, berohantam volna a vízbe. Aztán Musi a határában megálltam az egyik apály miatt kiszáradt töbölnél, és órákon át csak rajzoltam a homokba. Néztem a partot nyaldosó hullámokat, és nem tudtam betelni az óceán türkiszkék színével és zúgásával. Már csak egy nap, és odaérek, és aztán vége. Valahol belül izgatott voltam, de közben nagyon szomorú is.